Mindenló a gépben, és kiugrottak a telivérek. Leggyengében Riddick ugrott ki a gépből, Regő sem kezdett igazán gyorsan. Helyből Avanage és Panon Prince a leggyorsabb. Tehát az egyes és a kettes 4-3 éves telivért látunk, tehát a kvalifikációban. 1 perc, 8 másodperc a szintidő, fejfejt galoppozik Avanage és Panon Prince az egyes és a kettes. Mögöttük Regős szépen zárkózik, és nagyon szoros harmadik, míg mögöttük eléggé lemaradva Riddick színeit látom, egy Zaldencar Rumina származású terivért, Rosef Parigal fog lovagolja. A vezető lovak már benn vannak a befutó egyenesben, mint egy jó 400 métert kell még megtenni a részvevőknek. Riddick megkezdi a zárkózást, átvette a vezetést Panon Prince, visszacsúszik Avanage a harmadik helyre, és Regős nagyon szépen, könnyen kézből, lábra kapva az utolsó 200 méteren átveszi a vezetést, és Regős Pajs Gáborral stílusosan fogja teljesíteni a kvalifikációt. A mögötte lévő telivéreket már azért kézzel erősebben kell lovagolni. Regős nagyon éretten mozog, Regős elsőként írja át a célvonalat, Avanage, Panon Prince és Riddick ebben a sorrendben értek tehát célba. Kíváncsian várjuk majd a kvalifikációs időt. Az első verseny itt a Kincsen Parkban majd 14 órakor fog kezdődni. Ez lesz az aranyeső handicap. Ez volt tehát a kvalifikációs utam. 1000 méteres távon, ahogy említettem, erre nem lehetett fogadást kötni. 660 millió forint a Kincsen plusz, erre viszont majd lehet játszani 15 óra 15.